Sziasztok! Én Jószáf vagyok. És Hogwarts Legacy. Kamerát egy kicsit állítsunk. Így jó. Talán. Na. Hát sok minden nem változott, mivel ugye nem csináltam semmit a streamen kívül. Már ugye beszéltem róla, hogy lehet, hogy a kastélyba körülnézek Debbie Geistok után, de nem csináltam meg végül is. Hát most így mellékesen Borderlands 3-azgattam, mert hát ugye meséltem ezt a sztorit, hogy eltűnt, pontosabban eltüntette a dolgaimat, ugye a OneDrive, a Microsoftnak a remekbe szabott kis programja. Nos, hát azóta ez annyiba változott, hogy ugye nekem fönt volt a Borderlands 3 is. Visszaállítottam mindent, hozzáteszem, tehát visszaállította a fájlokat. Csak hát ugye úgy szoktam, mivel epikes nekem a Borderlands 3, ugye ott vettem meg annak idején, mert hát akkor még, amikor megjelent, csak ott volt elérhető. Ezért az Epic szinkronizál. Most az Epic az elég lassan szinkronizál, és én ugye sokszor vagyok úgy, hogy mikor játszok egy kicsit este felé, vagy ilyesmi, és akkor úgy kapcsolom le a gépet, hogy kilépek a játékból, és kikapcsolás. És valahogy nincs ideje felhő szinkronizálni, ezért nyilván, akkor indítom legközelebb a játékot, ugye Epic meg szokta kérdezni, hogy melyik mentést szeretném használni, ami a gépen van, vagy ami a felhőben. És ugye hát nyilván ami a gépen van, mert ugye hát az a friss. És ezzel nincs is semmi baj. Ellenben, hát a OneDrive azt törölte a gépről a mentésemet is. Csak én ezt nem tudtam. És mikor indítom a játékot, megkérdeztem melyiket akarom. Én nem is néztem amúgy dátumot vagy ilyesmit, rányomtam, hogy a gépen lévő mentést szeretném, mert hát az a friss. Erre betöltötte a játékot, és konkrétan minden beállítás, minden mentés így kuka. That was a dark time in Deke's life. Deke found himself in service of the cruelest wizard he ever met. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. Aha. Elkapzsák. Golymok. We have arrived. Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the potful of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. És az hol? Ja, így. Hú. Hát jó, akkor ez egy állatkezelős sor lesz. És akkor majd... Oh no, you don't. You got one! Na, van egy golymokunk. Király. Revelia. Ott is vannak még. És így. Everything's all right now. Revelia.
Nézzük az állatokat. Aha. Fiú, lány. Fiú, lány. De ennek más színe van, úgyhogy megtartjuk ezt. Meg egy ilyen fiút, a többit majd elpasszoljuk. Jó. No harm. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. Okay. Revelio. Hát most csak gyűjtögettem. Találkozzak gyíkkal a nosztallangérőhelynél. Most így egyszerűbb lesz szerintem. Abandoned long ago, no doubt. Huh? Semmi extra. Jó, hát ha semmi, akkor semmi. Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here, in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. Then I shall go and rescue a jobberknoll. Good luck. Deke will be waiting. Jó, akkor... Igen, a napzákot ide tennénk. És egy Leviószót ide. Esetleg egy ilyet is. És még bújjunk is el, ha kell. Revelio. Jó, úgy néz ki, hogy ez egy ilyen komoly technológia. Most azt mondom, hogy... Levioso. There. I'm not going to hurt you. Revelio. És ha izét nyomok rá... Levioso. Kétszer kell F-et nyomni. Professor Howin will never believe this. Nézzük az eszköztárat. Két nőstény. Ezt hogyan szaporítsam így? Revelio. Vannak még. Azt mondom, hogy... Levioso. I'll look after you. És
most. Egy hím is van. Oké, most már jó, akkor. I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. Jó. Azért valljuk be, megvan a maga hangulata. Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. I shall go and find a moon calf then. Deke will be waiting for your return. Revelia. Ott vannak. Jól vagyunk. Settle yourself, I mean Revelia. Now, I'm only trying to help. Everything's all right now. Hát lehetne ez jobb. Na, 2 hím. Revelia. Mert most azt mondom, hogy az egy nőstény. Ja, most már jelzi is, jó. There. I'm not going to hurt you. Jó. Most már van minden, ami kellhet. Kezdésnek. It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. Na nézzük. There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide.
What exactly did you think of? Heavens! You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready. Wow. Look at this! It's Holofedélzet. amazing! Where are we, Deke? It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them, let them see their new home. Azt mondja, hogy így hozzá kéne ez a kettő hím, ez nőstény. Jó, az engedjük el nőstényt. Jobban örültem volna többet kienged. Oh! Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. Csak hadd engedjek már szabadon még. Értem, de miért kell most ezt erőltetni? Jó. Akkor térjünk vissza az állatgondozás részre. Deke thinks you are doing good work here. Hol a holdborjunk? Ja, itt van. Aha, így. Tehát ha kapnak enni, meg vannak kefélve, akkor kapok jutalmat. Jó, beszélek I've gyíkkal. collected some magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom. Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. Jó, az rendben van. Na de akkor variáljuk meg. Tehát ez kell, a lopakodás. Igen, akkor ami biztos, hogy ez, meg ez, ezek megállítják őket.
Ezzel pedig el tudom kapni őket. Jó, ez lesz itt a csúcs. Na, menjünk, csináljunk egy szövőszéket. Hűha. Ja, de van nálam valami, amit azonosítani kell, ha jól rémlik. Mind rosszabb, mint ami van. Király. Ja, idézek meg megbűvölt szövőszéket. Hova tegyem? Mindegy, ideiglenesen ide is jó lesz. Akkor idézzünk. Ez itt van. Azonosít asztalon van szövőszék, mi lesz itt? Anyagfinomító, botanikus anyagfinomító, eklektikus anyagfinomító. Ezek drága cuccok lesznek, van egy olyan érzésem. Jó. Mondjuk ez. F. Ja, és akkor lehet beletenni valami rúnát. De csak ahhoz is kell cucc. Ilyeneket tudok beletenni. Jó, ez megvan. És akkor a fejlesztéssel így lehet fejleszteni, értem. És akkor kap még tulajdonságot. Ja, itt is lehet például, ugye most ha ezt akarom fejleszteni, akkor kap támadást, tehát ami a második stat neki, akkor kap második statot minden, hogyha fejlesztek rajta, értem. That came out nicely. I should show Deke. Jó van, Gyík. Tessék, Gyík. Hát most úgyse pazarlunk sokat. I use the Fejlesztésekre. enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Thank you for your help, Deke. Magyarul kell a nyersanyag ezerrel. Na, akkor mind a három nőstény eddig, akkor kell egy hím golymok, meg egy hím madárka, és egy hím holdborjú. Milyen van? Barna van? Akkor a szürkét rakjuk ki. Ezeket meg eladjuk. Hát kevés a hely, és még biztos, hogy van állat, úgyhogy... Jó, ne nézz így rám, ne nézz így rám. Most rakjuk őket rendbe. Jó legyen. Azt mondja. De most interaktálnom is lehet. Nem, vagy nem lehet, vagy hogy van ez most. Ez meg volt. Ez is meg volt. Ott van a... Jó.
Egyéb még. Jó. És akkor szörme, te pedig golymók szörme. Jó. Szóval ez van itt. Itt van valami. Barlang. Aha. Padló. Hát gondolom lehetne építeni nekik itt karámot is, meg ilyen hülyeségeket. Oha, az érdekes. Ja, és itt vannak ezek a kis különlegességek. Jó. Hát jó. És ha így nyomok egy hát... Megidézés, nyomok egy tét, akkor elém rakja. És akkor rányomok, jó, oké. Akkor lehet így egyszerűen csinálni. Ez káosz lesz. Na tényleg nézzük meg a növényzetet is. Ugye? Ezeknek is van, mármint a támadó növényeknek, azoknak tudom, hogy van maximuma. Erőnyerő főzet 2, ott van, a többi egyenlőre nem aktívkodik. Jó, hát minket nem tudjuk. Véletlen volt. Na, holdas ember, egy igaz barát, és Sebastiánnal kéne találkoznunk. Menjünk Sironához előbb? Menjünk Sironához előbb. Itt is 2 van. Magában mocsogó férfi a 3 seprű mögött. Na. Ja tényleg, amúgy itt van az állatos cucc, nem? Eladjuk előbb az állatokat. Ja, meg eladjuk a felszerelést is, tényleg. Kell a hely. Van finom sajtos. Rebellion. Ott egy demiguy. Mine now, demiguys. Revelio. Ne felejtsetek el eladni, ne úgy, mint én. Smaragd cintalár.
Engedd már. Na, megijedt. Avelia. Revelia. Az állatok áldás védelmezője, de hol van? Ah, megjelent. Hello. Mind you don't turn quick. If you're stuck with a Duracell feather, it doesn't half hurt. Hello. Oh, welcome to Brood and Peck. I'm Ellie Peck. And before you ask, I'm out of a Braxton hair. The lot of it was bought up by a trader in Ottery St. Catchpole. Made me take it in person, they did. No care that I had to shut the shop. Apparently had a bad experience with someone shipping them hair for my Wampus cat. Must have been someone from America, no doubt, because we don't even have them here. Anyway, what are you here for? Mooncar fur? Derrickle feathers? Always have trouble collecting them myself as the bird keeps disappearing. Cheeky thing. Used to carry them in the shop, Derricles. But people kept asking for their money back when they'd get home and the blasted things would be nowhere in sight. I can imagine that would be rather frustrating. There's worse. Trust me. Most of the suppliers of whooper feathers may as well be living in St. Mungo's. Not surprising, I suppose, the cry on those things. Oh, but such marvellous feathers. Almost worth going mad for. Sounds like stocking your shelves comes with some hazards. Truer words never spoken. Used to carry beasts themselves. Good business it was, but had it up to here with parents grumbling. Not my fault if the little ones caught a flea of an easel. Ooh, you should have heard them. No, best with byproducts. And I do like to make sure the beasts are safe and well cared for. Couldn't guarantee that with some of these prospective owners. Now, why don't you have a good look around? Stocks change all the time, and not just because they disappear. Always best to pop in whenever you can to get things before they run out. Which they used to literally do. Lol. Thank you, I will. Take all the time you need. Mimikája Thank you for nincs, stopping de nem by. baj. A treat to have you here. Pedig jó lett volna, What do you ha have to say? csinálják. Ezt ki kellett volna dolgozni, mert ez vicces lett volna. Now, what sorts of beast byproducts might you be looking to acquire? I don't mind selling things for certain clients. You know where to find me. I'll not mind seeing you here again. Consider yourself welcome. Revelia. Egy ilyen dodómadarat össze kéne szedni. Tök érdekes. Na?
Ja, Accio. ezt akartam. Nagyon megcsúszik a kezem, ilyen van. Hát igen, a karakterem egy kicsit ki van ábrándulva. He'll see it was a mistake parting ways with me. Revelio. Most már alakulok anyagilag, úgyhogy most már hamarosan vásárlunk. Sir, is everything all right? How kind of you to ask. The name's Ackley Barnes. And no, it is not. I'm plotting a sort of revenge against my ex-business partner, a conniving fiend by the name of Alfred Lawley. He cut me out of our herbology supply business just as we were getting started. Said I was too volatile to work with. I'll show him volatile. I can see why he said that. You do seem angry. Of course I'm angry now, in large part due to his absurd overreaction to what is simply passion for my work. Supercilious fool. He's passionate about things too, as I intend to remind him by relieving him of his prized possession. A venomous tentacula he's grown from a seedling that was to be the keystone of our business venture. I can't get anywhere near it with Ruth Singer watching me like an augury. Lawley's doing, no doubt. But no one would suspect a student. How would you feel about committing some grand plant larceny? Megeszem. I'm not sure this is something a student should be doing on your behalf. Oh, it's nothing. And he deserves it. Trust me. He'll be in and out of there in no time. Very well. I'll see what I can do. Excellent. I shall be right here. All I ask is that you bring me the venomous tentacula. Remember, I just need that venomous tentacula. Mr. Barnes will only get in trouble going down this path. I need to find another way to get him a venomous tentacula. Hello, Mr. Barnes. I have that venomous tentacula. Már Wish I could see megszereztem. Lawley's face when he realizes his prized possession is gone. We'll see who's volatile now. Well done. I'll take it off your hands now. It wasn't as easy to come by as I had expected. I'd like to be paid for my troubles. Only fair, I suppose. I can respect your business acumen. Here's a little something for your next trip to Zonko's. Thank you again for your help. I suspect you have a bright future. Na, 500 arany. Az az igazság, hogy nem tudom ez, hogy sikerült. Mikor szereztem meg azt a mérges csápfüvet, de ne törődjünk ilyen apró részletekkel. Rebellion! Confringo! Voltam én itt benn? Innen kellett volna kihoznom a csápfüvet. Rebellion!
Vagy most mi ez? Én totál le vagyok maradva. Jaj, még mindig nem adtam el, igen. Jó. Akkor ide majd még lemegyünk. Hát azt tudom, hogy az elején még ez az ajtó nem nyílt ki. Ezt lehet emlékeztek is. Jártunk erre, de nem tudom. Jaj. Jó, hát akkor azt majd elintézzük, de mielőtt azt elintéznénk... Az Ókor Csodabazára, Ollivander pálcaboltja. Foszlott cseprűnyél. Hát hol tudok én jó pénzért eladni? Lehet, hogy itt is el tudok. For delivering those potions to Madame Lowen. Saved me a lot of time and trouble. $6000. Kezd megszaporodni a pénzem, úgyhogy alakulunk. Here he found a bit of treasure in the forest. Was never one for adventure myself. Annyi minden kéne, ugye kell az az etető, az szerintem mindenképp kell az állatokhoz, de persze nem vagyok benne biztos. I hope to see you again. Farewell for now. Lehet, hogy már most megnézhetném, de nem, előbb megcsinálom ezt a küldit. Revelio. Good thing the military band I can't quite. Glad you came. Hello, Serena. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? I did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be, whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something. I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I've actually met Mrs. Sprottle. I recently spoke with her about her friend, Claire Beaumont. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity, what with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Értem. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest,
I'd imagine it contains some lovely memories. Jó. I'll try to go and see her when I can. Csüttem It would valami. mean the world to me. And to Komolyan. Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. Jó. Az a baj, itt nem lehet seppűre pattanni még mindig, de hát... Nem tudom, ahhoz miért nem csináltak egy modot, hogy kikapcsolja ezt. Még lehet, hogy van, csak én nem tudok róla. Mellesleg Ollivandernek a pálcát még mindig nem. Mindegy, nem megyek most vissza Ollivanderhez. Majd ha erre járok legközelebb, majd figyelek rá, hogy megemlítsem, vagy hogy oda menjek, hát ha tudok a pálca ügyében beszélni vele. Revelio. Sajnos ez az FPS probléma nem fog These rocks have seen megoldódni. better days. Hát, ja. Igen. Hoppá. Ah, Upper Hogsfield. Now, where to find Mrs. Sprottle? Jó kérdés. Itt néztem körül. Wonder who... Revelio. Nice to see you again, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect Horklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some Horklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting Horklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather Horklumps and collect the box of letters there. Thank you, Mrs. Oh. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those Horklumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. Revelio. This could prove dangerous if I'm not careful. Valaki nagyon dudált. Mindenesetre van itt egy barlang is. Ezekre vajon milyen, hogy ezekre is hatással van vajon? Lucas Totalis. Megjelent. Levioso. He's free.
Hát a harci kihívást nem csináltam meg. Revelio. Ja, ide nem tudok most bemenni. Jó. Betting on the dragon fight was the best decision I've made yet. Az ott egy farkas. Confringo. Revelio. Ja, nem kellene lopakodni feltétlenül, de nem baj. Milyen messze van az, ahova menni kell? Ja, itt van közel. Sajnáltam a Dohonya turkalémet tőle. Ja. This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned. Revelio. Hűha. Ez nem tetszik. Dohonya turkaüreg. I still need to visit the cave to find Sirona's box of letters. Perhaps I'll find more Horklumps while I'm there. Az mi? Better have a look around, see if I can find that box of letters. Száraz ágak, vagy ilyen gyökerek. That's all the Horklumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Confringo! Revelio. Upsi. Lumos. Confringo! Hajszálcsíkos sál, vagy mi? Hogy igazából ehhez a ruhához nem mutat rosszul a sál szerintem. De én akkor is sál nélkül tolom. Meg a ruhánkat is most át fogom ilyen szerény vörös öltözetre tenni. Csak úgy. A sapkánkat pedig igazából ez is egész jó. Jól mutat, szerény. A manósra vesszük a figurát. Pilla. Na, szóval itt le lehet esni. Megnézzük majd mi van ott lent, csak ebben nem szabad leesni. Revelio. Ebből a szempontból egyébként veszélyesebb játékkal játszik az ember. Én játszok most a Borderlands-szal is. Abban meg ugye le lehet esni, tehát... Ott bármilyen magasról leeshetsz, nem sérülsz.
ugye benne van az emberben a mozdulat, bizonyos helyzetekben van, hogy leugrik ugyanúgy. Revelio. Micsoda elrugott dolgok vannak itt. Ellenben síron a leveleiből még semmit nem találtam meg. Jó, hát amúgy igazat tudok adni azoknak, akik azt mondják, hogy ez egy unalmas játék, mert igazából ebben tényleg az van, hogy rengeteg helyre be lehet menni, rengeteg mellékküldi van. Ezeknek azért általában van lelkük Either I'll have is. to fight that ne. troll, or avoid it altogether. Ennyit ér a ősi mágia, az csodálatos. Azt a rohadt. Úgy kéne. Should think they found that in London. Revelio. Azt a mindenit. Végül is csak jó sok szinten volt magasabb nálam. Ott jött be, arra úgyse tudok kimenni szerintem. Revelio. Confringo. Revelio. Revelio. Na, miket nem talál az ember amúgy. Na. Úgy. Szóval hát igen, ez egy olyan game, amihez kell ez a nyugodt játékmód. Tehát aki valami pörgős akcióra vágyik, annak ez annyira nem jó. Mert van, ami pörög, de mindegy.
Revelio. Aha. Zajvok rágni egy kicsit a gyomrom. Most nem tudom. Mhm. Revelio. Mhm. I think that's everything. Sirona will be glad to have this back. I should take this box of letters to Sirona. She'll be glad to have it back. Jó, hogy van egy egyszerűbb kijárat is, de jó, hogy nem itt jöttünk be. Revelio. Ja, mert itt nem lehet. Valahogy ennek a játéknak a grafikus motorjával ezernyi baj van. Nem láttátok azt a csíkot, amit sikerült produkálnia. Revelio. Itt nem is voltam. Most kukkolós láda? Az. Revelio. Jaj. Nem kéne leugrani. Azért lett volna jó, ha a repülésben marad. Már úgy értve, hogy itt a városban is. Revelio. Az állatbefogás lesz egy kicsit necces. De mindenképpen akarok fogni egy szarút is. Meg azt a bőrlovat, nem jutnak eszembe a nevük most ezeknek. Ami húzta ugye a kocsit, amit csak az látott, akit vágott találva, mi is megláttunk. Tesztrál, azaz tesztrál. Sárkány lovak. Hello, Sirona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Spottle with some horklums for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students.
One of the letters mentioned Quidditch practice. Did you play? I did. Was the Ravenclaw Seeker for 3 years. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch. Nothing like the feeling of catching the golden snitch when your team's down by 140 points. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. I missed cheering for Ravenclaw. We could have cheered them on together. I saw a letter from someone named Mirabelle. Is that Professor Garlick? It is. Still one of my dearest friends. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are of a similar mind, especially when it comes to young people. We believe experience to be an invaluable teacher. To borrow a phrase from Mirabelle, it's a joy to see anyone blossom, but particularly one who doubted they ever would. Hát igen. I spotted a letter from you to Mrs. Sprottle. You two seem to have a lot of fun together. We do. She taught me so much during my summers with her and Aidan. I shall be the first to admit that adolescents aren't always the easiest to understand. And not everyone was as kind to me as the Sprottles. But the depth of their kindness, and that of so many of my friends, got me through... well, got me through some challenging times. Hát igen, az, hogy boszorkány lettél varázslóból, értjük. I'm glad I could Hát be nem of tudom, ezt help. miért nem lehet kimondani, Mrs. és Sprottles nem sends her gyerekeknek best. készült. Don't know what I'd have done without her and talán Aidan. félig meddig. Thank you, again, for helping her. And for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. Én meg tudom érteni egyébként, hogyha valaki nem érzi magát jól a saját bőrében. Ebben szerintem semmi... hát az túlzás, hogy semmi furcsa nincs, mert nyilván van benne, de bizonyos értelemben azért ez nem annyira. Greetings, Mr. Ollivander. I visited the Ellery as you Ez suggested. inkább egy... Oh, it's the intrepid young sleuth. Well, what did you find? Was my inkling correct? It was, but I don't think either of us could have predicted where I'd end up. Most intriguing. Where did it all lead? I met the ghost of Richard Jackdaw himself. He pointed me to the cave where he died, wand in hand. Astonishing. So, he was the culprit. And? I did indeed find your family wand, but it was in pieces, beyond repair. Ah, well, I suppose I'm not surprised after all this time. Most unfortunate. But there you have it. In any case, you have mine and my family's thanks. At least now we know what happened. I shall tell them what I've learned and what you have done for us. Jó. Ezért nem jár semmi. Nem lenne rossz pedig. Na, küldik. Akkor elvileg... Sebastian. Hát szemiflásból nem tudom mennyi van most hirtelen. Na, mi az a sok jutalom egyébként? Ja, ez jól van, mert ezzel fejleszthetem majd a ruházatot. Legendás maszk. Köves nyaklánc. Az ilyen izé lesz. Sálszerűség. Az lehet, hogy majd jól fog mutatni. Pörgencskaptár. Jó. Eszköztár, nézzük meg a holdakat. Mennyi holdam van? 6. És 9 kell ugye a küldi szerint. Igen, egy le van adva, akkor az 7. Akkor 2 kellene ahhoz, hogy tudjak valamit kezdeni a dologgal. Ja, a világtérkép. Igen, ez kell.
Jézus, Atya, Úristen. Ide kell eljönnünk mondjuk. Azt már felderítettük, vagy mi. Ja, hát itt jártunk is. Útközben gyűjtögessünk dolgokat. Hát az is egy megoldás lehet. Van egy minden tudó lap, azt megnézzük, azon Merlin próbázunk is, hogy az inventorink megnőjön. Itt megyek ki erre. Itt a híd. Aztán majd röpködünk tovább, csak... Csak most ez a küldi elvisz a világ túlsó felére. Mindegy, útközben lesz mellékküldetés, azt azért elvállaljuk természetesen. Revelio. Ez is Merlin próbás cucc. Ja. Ha az igen, az visszapattantam. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Ott van. Azt nem tudom, fogunk-e fogni állatokat, de tényleg azt is be kéne készíteni, akkor még egyszer. Átszázása helyére. És akkor a lebegést, meg a izét, azt... Hát ugye a légi állatokat akkor ezek szerint lebegéssel meg lehet állítani. Az a baj, itt nem tudok fölmenni. Na itt talán. Nem? Na de. Megvan. Na, miket nem találok. Revelio. Meg itt van valami láda is. Ez a kukkolós? Kukkolós, hát. Most már elég jól szedtem be pénzt, úgyhogy itt az ideje. Revelio. Na, mi ez itt? Amúgy a könyvben a csoki békáról nem írják, hogy ugrálnak. Csak mondom. Tehát én elhiszem, hogy valakinek a fantáziája nagyon aktív volt a stábból, mondjuk például a rendezőnek, de a csoki békák azok nem ugrándoznak. Revelio. Tehát annyira nem zavar a dolog feltétlenül, de azért én szeretem, hogyha nincsenek megbolondítva annyira ezek a dolgok. Jobb szeretem, ha egy mű jobban ragaszkodik a könyv sztoriához. Here's a pleasant surprise. Hűha. Valamilyen hangon mondtad. Egy pillanatra elgondolkodtam, hogy valami nem stimmel. Igen. Revelio. Vannak még. That's that. Settled. Megvan? Jó. Jó, hát most a tetején kötöttem ki. Ilyen is van. Nézzük meg azt a lapot. Ott. Azért ennyire ne. Revelio. Na. Igen, amúgy még nem néztem körül a vasútállomáson. Revelio.
tudok átugrani? No, I swear I won't be wasting your time. And I'm grateful for the opportunity, ever so. Na, mit See if there's árulsz? something you need. Ezek olyan dolgok, amit az ember úgy van vele, hogy be kéne szerezni, de annyira drágák a seprűk. That's been a pleasure. Revelio. Ez egyszerűen irdatlan. Amúgy jó, hogy ezt használom, csak nem lenne rossz, ha tudnám, hogy hol vannak hozzá. Ja, ott van, meg ott. Hát ezt innen nem érem el, de... Ezt a kettőt igen. Confringo. Futi, futi, futi. Megvan? Jó. Oké. Skripta, hát menjünk. Na ezért mondják sokan, hogy unalmas a game, mert most ha csak a sztorira összpontosítunk, nyilván nem unalmas, bár Revelio. így sem unalmas, mert az ember felfedezget, megkeres dolgokat. Szerintem tök érdekes, és egy élmény maga módján. Ott is van valami. Ja, az már Merlin próba, meg pókok. Ja, mert most meg nincs kint. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Leviosa. Revelio. Hát a pókokkal majd megküzdök utána. Állatokat is fogunk be, úgyis majd. Királyi iskolai köpeny. Jó, hát erre kell mennünk. Tengerpart felé. Ja, hát ott voltak a pókok. Pókolom? Revelio. What does that tell us? Uha. El tudlak fikuszozni? Igen. Tökéletes. Ez az. Lumos.
Lumos. Igen. Ott is van. Most ez... Ja, nem, azért. Ez csak bug. Eltávolodok, szétoszlanak. Érdekes. Odaérek Sebastianhoz 5 éve, eltelik, de ne törődjünk vele. Mellesleg, hogy állok el? Próbákkal. Jó, ez itt megvan. Az ott mi? Óriás lilavarangy, olyanom nincs. Hoppácska. És azt mondom neki, hogy lebegél, és elkaplak. I'll look after you. Óriás lilavarangy. Na nézzük. Pont egy párat fogtunk. Tökéletes. Revelio. Lehet, hogy azért foghatnék még. I mean you no harm. Revelio. Megvan. Professor Howin will never believe this. Revelio. Miért ne hinné el? Ó, ez 2-es szintű zár, akkor ezt hagyjuk. Na, hát ez is megvan. Ezt aktiváljuk, ezt a teleport. Ja, hogy alatta vagyok a hídnak. Revelio. Ha? Ott. Ja, csak egy csipkés varázslóka van. Revelio. I can never forgive Milo's daughter again. Ott van egy, ja. Mindjárt megyünk, csak előbb itt ezt. Confringo.
Egy új markolat. És itt egy mellék küldi, ezt mondom, hogy vannak, csak Alohomora. oda kell menni mindig adott helyre. Revelio. Haladok a Demigeist-tól. Még egy kell, és akkor már lesz 2-es Alohomora. Alohomora. Bár ahogy most kinéz a game, én úgy gondolom, hogy igazából az fölösleges is. Ez a sokféle Alohomora. Revelio. Ja, az kívül van. Jó. Ez viszont itt van bent. Jó, kifosztogatom őket. Revelio. Oh, Milo, what am I to do? Revelio. Tényleg az akromantulát nem tudom elkapni. Mérgéért esetleg így. Alohomora. Revelio. Az is kívül van, jó? Na, egy új nyer. Well, what say we show you some of what's available? Rossz ötlet, legalább eladunk. Doors always open. You be sure to stop by soon. Aha, always open. Most nyitottam ki Alohomorával, de ne zavartasd magad. Revelio. Door is always open. Aha, persze. Csak most zárva volt kivételesen, de úgy mindig nyitva van, persze. Na, azonosítatlan ruha. Hát amúgy ez az azonosítás, ez egy fölösleges mechanika benne, szerintem. I can't go back there. Hova? Is there something I can help you with? Mr. Adley. Edgar Adley. No, I don't think so. Blast Milo and his mad schemes. Milo? He was my friend. Came to me a few days ago with a brilliant plan to make some quick galleons. All I had to do was follow him into the Forbidden Forest. Had I known he wanted to procure venom from a living acromantula. Oh, poor Milo. He didn't deserve to go like that. I'm very sorry to hear about your friend. Oh, thank you. I can't think of it. Milo's body is still in that cave with the absconder. The absconder? Aye, Milo's name for the acromantula. He did have a flair for the dramatic. In fact, as he died, Milo begged me to take his heirloom pocket watch, so that his daughter would have something to remember him by. But I fled.
If I have time, I can try to collect the heirloom watch, Mr. Radley. You can't possibly go to the Acromantula's cave. You'd be killed. Please, forget I said anything. Now, where could that Acromantula cave be? Jó messze eljöttél. Na, menjünk Akramanduáért. The cave must be somewhere in this maze. I wonder what else is in here. Revelio. Confringo. Revelio. Hűha. Hey. Revelio.
Revelio. Confringo. Revelio. Erre mi van? Még több pók. Confringo. Revelio. Confringo. Revelio. Durva ez a pók. Pókbarlang. This could be the Acromantula cave Mr. Adley mentioned. Confringo! Ez valami nagy boss fight lesz. Olyan. So this is the infamous absconder. De sárgával villant be előbb. Nem sokan volt. Mégis csak 30-as szintű. So this is the infamous absconder.
Milo's daughter. Revelio. Not my fault you're a deadly great spider. Ez azért kemény volt, valljuk be. Találja meg a Milo által hátrahagyott örökséget. I need to bring this heirloom back to Mr. Adley. Azért ez harc volt. Revelio. Utazzunk. Ah, you look none the... Mr. Adley, I retrieved the heirloom pocket watch from Milo's body. Merlin's beard! How did you? Actually, I don't want to know. I don't want to think about that acromantula ever again. Thank you. Thank you very Hát much. erre az akromandulára én se szívesen. I'm glad Milo's daughter will have something to remember him by. I am too. As far-fetched as his schemes were, Milo was a good friend, and I shall miss him. Please, accept this reward for your trouble. What do you have for sale? Mit is árulsz? Milo can rest in peace now that his wishes have been fulfilled and his daughter has something to remember him by. Hát nem annyira érdekes Never mind ruházat. replenishing my stocks. Pleasure doing business with you. Thank you for stopping by. I appreciate your business. Na, haladunk. Kripta. Nem, inkább menjünk a Merlin próba felé. Még egy adottságpont. Ez az, haladunk. Hoppá. Oh. Itt is Could it egy. be a Merlin trial? Ilyen sok van egy kupacon? Aha. Na most ennél vagyok, de itt is lesz egy. Meg itt lesz a pillangó is. Hű, mi van itt? Jó, de ez milyen? Mert... Ja, ott van valami, ott meg vannak lufik, ott is valami. Jó. Ebbe kell azokat a golyókat bejuttatni. Amik ott vannak lent. Ott is van egy olyan kék valami. Jó, de hát az kevés golyó lesz így. Nem, mert azok. Oké, hát ez sokáig sikerült. Ez itt az a hely, ahova kellene, hol vannak a golyók ott. Ah, jó, oké.
ez meg. Ja, itt is vannak, akkor ezt kellett volna oda, de nem baj. Gyerünk. Még jó, hogy van a pálcán egy LED, ami jelzi, hogy mikor van bekapcsolva. És hol volt a másik? Hát ott van egy, igen. Meg egy van lent, nem? Vagy hol van? Ja, mert ehhez nem találtam. Revelio. Nem, az ott fönt van. Aha. Ott vannak a golyók, megvan. Elkaptam egyet. Igaz. Merlin himself would be proud. Jó. Revelio. Az a következő. Még nem jár jutalom. Nem tudom, mennyit kell amúgy megcsinálni belőle, de most már azt hiszem elég sokat. Ez a pók, ez nagyon kikészített. Revelio. Ez nagyon durva harc volt. Na ezért tolom én csak izén. Normálon. Mert most ha hardra föltenném, hát ezek a... Hú. Lumos. Jó, hát Lumos, de... Hova kéne? Hát ott van egy, de... Itt le kéne menni ezen a terepen így, hogy a Lumosszal, az... hogy így le tudok, jó. Revelio. De hol van még? Ott van. Ott van valami golyós is. Ott is vannak. És még ennek is lesz itt. Ott is egy. Ez rendben van, de hol a harmadik adag? Not worth the trouble if you ask me. Legs are far too brittle. Ott van. And where did I set my traps? Was it lower or upper Hogsmeade? How? Revelio. Okay. Most jön a vonat. És pont nem vagyok a sinek közelébe. Bocsánat. Szíszket adta. Na szóval. Abba egy nyuszi van, na? Jól van mára. Elég ennyi szerintem.
Hú, hát haladgatunk szépen lassan, elég sokáig fog tartani valószínűleg, mire befejezzük, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy ez egy viszonylag élvezetes játék. Mindenesetre köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!